Na, akkor remélhetőleg sikerül. Piros! Az egész piros, Petra. Kelly, most kötnek ki. Forduljunk arra. Nézzük. Ott megy a turn. Most fog kikötni. A lányok nagyon-nagyon szuperül élveznek. Én élvezem, hogy nem nekem kell. Ott jön még egy, aminek neki fogunk menni. De hát no pánik. Végül is egyszer élünk. Most láthatjuk a szinkron elvezésünket. Most kicsit dőlünk. Hello, Dorit! Na, ott láthatjuk Petrát is. 2. számú versenyzőt, 1. számú versenyző Viki elől. Próbál hozzá. Egyébként, mikor beszálltam és örültem neki. Mikor Már jön a Viki rendőrség, ott igen. Kicsit bementünk. ezek tényleg ide jönnek. Ami lehet, hogy hát nem mondott semmit igazából. Hogy lehet, hogy lecsuknak minket, vagy 5000 fontra megbüntetnek, de hát most elhagytunk egy bóját. Én nem integetek neki. Mikor indulnak? Nem tudom. Itt egy vitorláshajó. Nézzem meg. Bal. Nagyon szeretjük a vitorláshajókat. Ott is vannak hátul. Most éppen hullámzik, kicsit rosszul vagyok. Ott a pont. Szerencsére elkerült minket. A lányok költségesen neveznek. Tényleg ahogy az a srác mutatta. De nekünk van is nagy karunk a felszólítás. A lányok most nagyon meg fognak itt mosodni. Integessetek! Kellene hagyjuk a időt. De integessetek! Ott képen a turn. Háttérben. Ott van egy szép szálloda, ahol voltunk. Lányok beadták a tűnéletrajzukat, lehet, hogy szeretnének szállítani. Monológot mondtak. Én igen. Én felszórakoztatom magamon. Én élvezem. Szólj, hogyha majd váltani akar. Hát, lehet, hogy odébb lesz. Én mindjárt nem adom Kezdek kihalni. Lányok, én láttam rajtatok, hogy ti élvezitek ezt, úgyhogy én nem is szeretném ezt így megzavarni. Egész jó belejöttünk. Megcsináljuk. Átmegyünk a tóba, aztán Én itt el vagyok, mint tőkesúly, tehát nekem ez így jó. nézd, ott is vannak. Azok nagyon gyorsan jönnek. Meg azok tudnak evezni. Látok, hogy félmestelen pasik? Ezt kellett mondani, a lányok belelkesültek, és végre elkezdtek gyorsan evezni. Semmelyikük nem lett odáig, de azt kell mondani, hogy félmestelen pasik. Hívják, hogy ez a Titanic mentőcsónakja volt az egyik. Igen, Doris? Ott van mögötted a feneked. Igen, az a fenekemen van már. Igen, ezt úgy kéne, hogy fordítva. Petra, valami piros villog. 0, óra 00. Perc. Hát, hogyha ez azt jelenti, akkor valószínűleg, de még nem fekedett el, tehát még lehet látni. De akkor az azt jelenti, hogy le fog merülni? Letörölni, csak... Hát én nem várok. Álljunk meg egy kicsit. Petra, most fog lemerülni, hogy nem tudom felvenni a fiúkat? Bassza meg, nem tudok felvenni. De még... Letörlök belőle néhány. De még megy, az jó, nem? Tehát, hogyha elfeketedik, akkor azt jelenti, hogy megy. Nem, ilyet is vettél. Egy ilyet kéne bérelnünk, igen. Miért kéne bérelni? Integessetek. Nem, az ugyanolyan. Olyan, megértem. Én nem merek rájuk menni kamerával. Menj már rájuk!